A City Rádió vendége Túrós Lóránc szenátor, köszöntünk a stúdióban. Szép napot kívánok nektek és a kedves rádióhallgatóknak. Mai első témánk az a felszólalásod témája, illetve tartalma, amiről beszéltél. Ugye drón támadásokról, drón hullásokról lehet beszélni, ami nincs megmagyarázva teljes mértékben, sem úgy a kormány felé, sem a média felé, sem a polgárok felé. Ezzel kapcsolatosan miről beszéltél, mit mondhatunk el a hallgatóknak? Hát mindennek előtt tisztázunk egy dolgot, nem volt dróntámadás Románia irányába, és talán ez az egyik legfontosabb dolog, amit tisztázni kell, és amit kormány, illetve a különböző állami intézmények kellett volna tisztázzanak. Ugye többször is láttuk híradásokban, hogy drón darabok hullottak Románia területére, aztán 2 napig ott ment az adok-kapok, hogy itt a drón, meg hol a drón, meg van drón, meg nincs drón, meg ez nem is drón, de senki nem tudja, hogy mi van. Az igazság az, hogy ugye Románia közvetlen szomszédságában az egyik Dunaág túloldalán már Ukrajna van, és ott van néhány olyan település, ahol kikötők vannak, és vannak különböző gazdasági, szállítmányozási tevékenységek, amelyek célpontokká váltak ebben a háborúban, és gyakorlatilag pár száz méterre Romániától dróntámadásért Ukrajna területén különböző célpontokat, és ahogy az nem csak Románia esetében, akár Lengyelország esetében is előfordult, az ukrán légvédelem lelőtt néhány drónt, és néhány darabja ezen drónoknak Románia területére hullott. Én azt gondolom, hogy egy dolgot mindenképpen tudni kell, és ezt el kellett volna mondják a hatóságok a legelején, az, hogy sajnos ilyen balesetek előfordulnak. A frontvonal mellett vagyunk. Ez előfordult akár a háború elején, hogyha visszagondolunk, ugye Lengyelországban is történt egy ilyesmi, ott sajnos halálos áldozattal járt egy ilyen véletlen baleset. De azt tudni kell, hogy Románia biztonságban van, Románia nincs háborús helyzetben, nincs háborús konfliktusban senkivel, sőt, Románia a mai világ lehető legnagyobb és legerősebb védelmi rendszerének, a NATO-nak a tagja. Ezt valahogy úgy fordítanám le, hogyha minket támadnak, akkor az egész NATO-t támadják, hiszen erről szól ez a védelmi rendszer, egy közös védelmi gondolkodásról, közös védelmi stratégiáról és védelmi szolidaritásról szól a NATO, aminek hál' Istennek tagjai vagyunk, ez egy jelentős biztonsági tényező. A NATO ilyenkor aktiválódik, amikor ilyen úgymond véletlenszerű, nem is mondom, hogy támadások, hanem ilyen figyelmeztetések érik a NATO tagországokat? Nem gondolom, hogy ez figyelmeztetés lenne. Nem gondolom, hogy ez direkt lett volna, vagy egy provokáció lett volna. Nehéz meghúzni a határt, mert ugye... Hiszen a célpont Ukrajnában volt. Az, hogy az ukrán légvédelem eltalál egy ilyen drónt, és annak néhány darabja Romániára hullik, az sajnos előfordul, de még egyszer hangsúlyozom, nem mi voltunk a célpont, semmi jel nem utal arra, hogy bármiféle provokáció lett volna e téren. Ezért nagyon fontos, hogy úgy a katonai, mint a politikai döntéshozók ilyenkor higgadt, nyugodt fejjel elemezzék a dolgokat, és döntsenek. A történelem során nagyon sok olyan esetet láttunk, amikor egy véletlen miatt eszkalálódik egy konfliktus. Nekünk a legfontosabb
az, hogy ez a konfliktus amellett, hogy minél hamarabb szűnjön meg, de ez már nem rajtunk múlik, az viszont rajtunk is múlik, hogy mi ne keveredjünk bele ebbe a történetbe. Tehát nagyon-nagyon hideg, józan fejjel kell a döntéseket meghozni. Ami egy óriási probléma volt, és amit igenis el kell mondani, az, hogy a hivatalok össze-vissza hablatyoltak. Azt mondta az államelnök, hogy nem volt drón, aztán 2 napig egyik hivatal ezt mondott, másik hivatal azt mondta, a végén kiderült, hogy mégiscsak volt drón, nem lehet össze-vissza beszélni. Tehát az elfogadhatatlan, én biztos vagyok abban, hogy Románia pont azért, mert a NATO tagja, megvannak azok a szakmai standardok, szabványok, azok a felkészült emberek, akik nagyon pontosan tudják, hogy mi történt. Vannak olyan dolgok, én ezt is elfogadom, amelyek nem a nyilvánosságra tartoznak, nem azért, mert titkolózni kellene az állampolgárok előtt, hanem azért, mert adott esetben úgymond ellenséges erők, országok ezen információkhoz ne jussanak hozzá. Természetesen, hát valószínűleg itt is vannak hadiprotokollumok, amelyeket... Tehát mindenhol megvannak ezek, viszont össze-vissza hazudozni és bujkálni a kérdések elől nem lehet. A hatóságnak az a dolga, hogy amit lehet nyilvánvalóan, az tisztán elmondja az állampolgároknak. El kellett volna mondani, hogy mi történt, el kellett volna mondani, hogy nem voltunk célpont, el kellett volna mondani azt, hogy véletlen volt, el kellett volna mondani azt, hogy mi azért biztonságban vagyunk, és nem össze-vissza bujkálni a sajtó elől, és hablatyolni. Ez egy azt gondolom, hogy ez egy olyan régi rossz reflex, ami nem vezet semmi jóra. Ami csak oda vezet, hogy egyesek ezt tudják spekulálni, és mindenféle hülye elméleteket ki tudnak találni, és ugye igen, ezeket terjesztik is. Folytatjuk a beszélgetést Úros Loránd szenátorral. Ha belegondolunk, ugye a social media világában, ugyan post-covid korszak után még rájött egy háború, sőt most még párhuzamosan megint zajlik egy háború ugye Izrael környékén, hajlamosak az emberek pánikolni. És nyilván, hogy olvassuk a közösségi felületeket, egyre nagyobb teret kap a pánik, ahogyan mondtad, a spekuláció. Ezért örülök, hogy ezeket végül is tisztáztuk, mert annyiféle véleményt lehet erről olvasni, most akkor Romániát megtámadták, mik ezek a drónok, honnan jöttek, kihez tartozik effektíve, és ami ugye a kormány kommunikációját illeti, hát nem volt egy egyértelmű válasz ebből a részből, vagy hogyha hallottunk, akkor is pro és kontraérveket. Tehát ebből a szempontból örülök, hogy letisztáztuk azt, hogy Romániának semmiféle konfliktusa nincs a kapcsán, hogy most ide zuhantak némi drónszármazékok, az egy egyébként hát idézőjelesen csúnyán hangozva, de természetes dolog, hogyha egy háború sújtotta a övezet szomszédságában vagyunk. Na most az, hogy a kormány hogy kommunikál, az mindenképpen sokszor ilyen szinte mintha pánikot szítanak ezzel az egésszel. Nem biztos, hogy ez direkt történik, de hogy ez jön le, az egyszer 100%. Egyébként arra vagyok kíváncsi, hogy ugye párhuzamosan most a múlt héten ismét egy háború alakult ki ugye Izrael környékén, de Románia is elmondta, hogy mi az álláspontja kapcsán. Te így hétköznaponként tudod követni, vagy ebből a szemszögből mit tudunk elmondani, te mit tudsz elmondani? Hogyan látod az olyan helyzetet, ami ott történik? Hát, egy nagyon szomorú dolog, ami ott történt, és ilyen nem volt elég nekünk itt szomszédságban egy háború, gyakorlatilag egy újabb háború indult, még ha nem is egy hagyományos, tehát nem két ország közötti nyílt konfliktusról van szó. Már lassan azt gondoltuk, hogy a Közel-Keleten lenyugszanak a dolgok és stabilizálódnak, aztán kiderült, hogy mégsem sajnos, és a történelem ismétli önmagát. Mindannyian láthattuk, televízióban láthattuk, közösségi médiában, borzasztó balpár dolgok történtek ott. Tehát ártatlan civil embereket raboltak el, mészároltak le, kegyetlen terroristák. Tehát nincs ezen mit szépíteni, ez egy
aljas terrorista támadás volt. Azt gondolom, hogy ugye erre különböző válaszok vannak. Azt gondolom, hogy Izraelnek teljes mértékben joga van megvédeni magát, és ugye ennek egyértelmű eszköze az, hogy a terrorista Hamas szervezet ellen egy kíméletlen támadást indít, és teljesen fel akarja számolni. Érthető is, hiszen saját állampolgárainak a biztonságát kell garantálja. Ami ennek a politikai oldalát illeti, és itt főleg Romániára gondolok, Románia reakciójára, azt gondolom, hogy nagyon helyes volt az, hogy a parlament egy nyilatkozatot fogadott el téren. Kollégám Csoma Botont képviselőházi frakcióvezető szólt hozzá ez a témához, és nagyon helyesen kiemelte azt, hogy ide is vezethet akár a verbális agresszió. Tehát ami történt, az egy katonai agresszió volt, egy terrorista agresszió, és bizony nekünk nagyon résen kell lennünk mindenkinek egész Európában, hogy ennek a csíráját is elfojtsuk. Hát a gyűlöletbeszéd, a verbális agresszió előbb-utóbb fizikai agresszióvá válik, és hogyha nem állítjuk meg időben ezt a fajta hozzáállást, ezt a gyűlöletkeltést, akkor ilyen dolgokkal nézhetünk szembe. Innen folytatjuk a beszélgetést. A stúdió vendége Turós Lóránc szenátor, az RMDSZ Szatmár megyei szenátora. Ugye amikor kormányzáson volt az RMDSZ, valamivel könnyebb volt az alkú a kormánnyal a tekintetben, hogy a kisebbségi kérdéseket hogyan viszitek át. Ugye volt egy egyezmény, és e tekintetben most kértétek azt, hogy ott, ahol a magyarok száma, a romániai magyarok száma eléri azt a bizonyos küszöböt, amit ugye elfogadtak, lehessen kétnyelvű használat, kétnyelvű táblák kihelyezése. Erre már nem volt annyira jó fogadtatása a kormánynak, illetve hát nem értettek egyet veletek sok mindenben. Miről van szó? Gyakorlatilag egy olyan törvénymódosításról van szó, amely a különböző műemlékek, műemléképületek mellé, vagy annak kapcsán elhelyezett táblákat szabályozza, illetve különböző emléktáblákat szabályozza. Ja, létezett egy törvény, amit sikerült átvigyünk oly módon, hogy azt gondolom egyébként ez a világ legtermészetesebb dolga, hogy ott, ahol jelentős számú kisebbség él, a kisebbség nyelvén is ki lehessen írni a különböző információkat, illetve ezen felül ott is, ahol nem él kisebbség, viszont egy adott kisebbséghez kötődik az a műemlék, az a szobor, ott is ezt kötelező módon lehessen kiírni a kisebbség nyelvén. Mondjak erre egy példát, és itt nem csak a magyar kisebbségről van szó. Tehát ha például Bukarestben van egy olyan műemléképület, ahol valamikor egy híres bolgár személy élt, akkor ezt a dolgot, amellett, hogy románul és egy nemzetközi nyelven kiírják, ezt bolgár nyelven is kötelező legyen kiírni. Most ehhez képest megjelent egy sürgősségi kormányrendelet, ami ezt módosítja, és ugye ennek a kötelező érvényét ezt zárójelbe tette, és úgy fogalmazott, hogy lehet kisebbségi nyelven is kiírni, ami nem ugyanaz. Tehát opcionális. Opcionális. Most a törvény nem tiltja, tehát ki lehet írni kínaiul is dolgokat. Viszont végül is lefokozta ezt a de nem kötelező. A kisebbségi jogok garantálása pedig épp ezt jelenti, hogy ezeket kötelező betartani. Nem ki lehet írni. Aztán vagy kiírják, vagy nem. Az a gond, hogy ugye amikor nem vagyunk kormányon, mindig megpróbálnak slófolni egy kicsit. Tehát, hogy azt a bizonyos csavart jól meghúzni, egy kicsit megszorítani bennünket, egy kicsit a jogainkból faragni, egy kicsit úgy tenni, mintha nem is figyelnének oda, teljesen véletlenül, kimaradt ez a mondat a tervezetből, de nem probléma, majd azért a gyakorlat úgyis más, ilyen dajkamesékkel próbálnak altatni bennünket. Hát mi résen kell legyünk. Én tényleg sajnálom azt, hogy óriási cirkusz és vita
kellett a Szenátus Kulturális Bizottságában ahhoz, hogy azokat a jogokat, amelyek eddig is megillettek bennünket, törvénybe gyakorlatilag visszapakoljuk. Folyamatosan érzem azt, hogy megpróbálnak lefaragni ezekből, és nem egyszerű dolog úgy keresztül vinni ezeket a törvénykezdeményezéseket, hogy a parlamentben gyakorlatilag a mostani kormány koalíciónak megvan az abszolút többsége, 60%-os többségük van. Gyakorlatilag azt csinálnak, amit akarnak. Nem egyszerű munka ezeket a kérdéseket megoldani. Igen, most azt, hogy többször elmondtad nekünk is, hogy néha leginkább azzal megy el a legtöbb fáradtság, hogy megtartsatok olyan törvénykezdeményezéseket, amelyek mondjuk már egyszer végbe mentek, és tehát, hogy megőrizzétek azokat a pontokat, vagy paragrafusokat, amelyek mondjuk a kisebbségvédelem mellett szólnak. Itt ilyenkor konkrétan elhangzik indoklás, vagy nem feltétlenül kaptok egyértelmű választ, mondjuk ez esetben például, hogy miért lett ez zárójelbe téve? Úgy gondolták, hogy esetleg komplikálná a dolgokat. Hogy akkor most mindenhol, minden kisebbség nyelvén kell kiírni, vagy mi van, hogyha itt él egy adott kisebbség, de egy más személyhez kötődik, aki egy más kisebbséghez tartozott. Egyszerűen dajkamesék ezek. Tehát a világ legtermészetesebb dolga kellene legyen az, hogy magyar laktagvidékeken magyarul is kiírják, vagy akár a német Szászföldön, ahol nagyon sok helyen ugye messze nincs meg az a törvény által előírt 20%-a a német kisebbségnek, de ettől függetlenül azt gondolom, hogy Szebenben, vagy a többi szász településen a műemléképületekre azt gondolom, hogy normális az, hogy németül is kiírjanak olyan információkat, amelyek értelemszerűen a város történelmére és az ott élő egykori szász közösségre utalnak. Köszönjük szépen a friss információkat, várunk vissza jövő pénteken is. Én köszönöm a lehetőséget.